Én vagyok tehát az egyik ügy, aki miatt Geréb Ágnes egy éve szabadságától meg van fosztva. Pontosabban nem is én, hanem a kislányom Eliza. A kislányom nem a szülés helyszíne miatt került életveszélyes állapotba, és a szülés közben egyáltalán nem lépett föl semmilyen komplikáció. Mint utólag kiderült, egy méhen belüli fertőzés következtében tüdőgyulladással született, ez okozta a légzési nehézségeit. Geréb Ágnes a problémát azonnal felismerte. Oxigénnel látta el a kisbabát, és azonnal tárcsázta az újszülött mentőszámát. Ez pontosan így történik azokban a kórházakban is, ahol nincsen helyben újszülött intenzív osztály. Tehát a szülőszobán oxigént adnak a kisbabának, és kihívják a cserni mentőt, akik onnan a kisbabát átszállítják egy gyermekklinika intenzív osztályára, ahogy a kislányommal is tették. Oxigénhiány okozta károsodást nem szenvedett. Én magam pedig a híradásokkal ellentétben nemhogy kivérezve nem voltam, de az égvilágon semmilyen panaszom nem volt. Megdöbbentem, amikor kiderült, hogy Geréb Ágnest részben a mi szülésünk miatt fosztották meg szabadságától, hiszen tulajdonképpen neki köszönhetjük kislányunk életét, vagy azt, hogy oxigénhiánytól eredő sérülést nem szenvedett. Geréb Ágnes ügye világosan mutatja, hogy büntetőeljárás alanya, finoman szólva, nem csak bűnözők lehetnek. Kinek tegyek panaszt, Istenem, nem tudom, hogy tehetek panaszt, köztük nincs gyámolom. 10 hónapja a második legsúlyosabb kényszerintézkedés hatálya, nevezetesen házi őrizet hatálya alatt áll dr. Geréb Ágnes. Részletes vallomásokat tett mindvégig 2010. decemberéig. Lassan ennek az egyéves évfordulóját is ünnepelhetnénk. Azóta a hatóság részéről Geréb Ágneshez hozzászólás, Geréb Ágnes megnyilatkoztatása, Geréb Ágnesnek kérdésfeltevés nem történt. Akkor tud védekezni, ha egyrészről lehetőséget adnak rá, másrészről kérdezik, harmadrészt valamennyi releváns tényt elétárnak, és lehetőséget adnak, hogy azzal kapcsolatban nyilatkozzon, vallomást tegyen, észrevételezzen, esetlegesen indítványt terjesszen elő. Kertész leszek, fát nevelek, kelő nappal én is kelek, nem törődöm semmi mással, csak a behojtott virággal. Minden behojtott virágon kedvesem lesz virágáron. Ha csalán lesz, azt se bánom, igaz lesz